Na jó reggelt az utolsó napon, már egyfajta rutin szerint indul a nap. Második reggelem itt Toulouse-ban. Bevásároltam a pékségben, mivel a szálláson nincs reggeli, és most felszállok a vonatra. 7:25-kor indul, úgyhogy még van 5 percem. Irány Bordeaux. Na hát az van, hogy valami miatt nem közlekednek a vonatok, minden busszal pótolnak. Már 5 perccel később van, mint az indulási időpont, és itt ülök a pótlóbuszon. Úgyhogy mégsem olyan simán kezdődik ez a reggel. Aztán mégis minden sínre került. A busz csak Agen városáig vitt, ahol fél órám volt az átszállásra, a Bordeauxba menő TGV indulásáig. Rekordidő, 25 perc alatt megtekintettem a várost. Ha lenne városnéző világbajnokság, jó eséllyel indulnék rajta, természetesen egyéniben. De talán még a csapatban induló japán vagy amerikai turistákat is legyőzném. Most megyünk tovább a Garonne völgyében, Bordeauxig egy emeletes TGV-vel. Bordeauxban az állomás igazi francia grandőr stílusban van berendezve, míg a váróteremben is kandalló és festmények várnak. Végül is megérkeztem Bordeauxba, innen a pályaudvar elől indul, pontosan 4 óra múlva a buszom a reptérre, úgyhogy ennyi időm van felfedezni a várost, és reménykedem, hogy egy jót enni is. Bordeauxnak még az a nagy előnye, hogy be van kötve a nemzetközi kerékpárhálózatba, és közvetlen kerékpárút köti össze Norvégiával és Spanyolországgal. Egyébként nagyon szép helyen itt megy el a kerékpárút a rakparton. Itt vagyok a Garonne folyó partján, amely már nagyon-nagyon széles, és még a városon túl fog egy hatalmas töltsértorkolattal az Atlanti-óceánba ömleni. Rögtön láttam, hogy itt is van gótikus templom és katedrális, ahogy az már lenni szokott minden valamire való francia városban. A város alapszíne más, mint Toulouse-é. Itt szürke, bézs színű házak sorakoznak szép rendben. Néhány középkori, de felújított kapu megmaradt a régi városfalban. Meglepő volt egyszer csak egy hosszú sorba botlani. Megkérdeztem az okát, és kiderült, hogy egy étteremre várnak, főként bordeauxiak. Kapható a bordeauxi tipikus édesség. Na nézzük. Megkóstolom akkor ezt a helyi édességet, aminek a neve Canalé du Bordeaux, és megtudtam, hogy rummal készül, tehát valamennyi alkoholt is tartalmaz. Nézzük. Olyan funk-szerű állaga van, nagyon kellemes, rumos ízzel. Nagyon jó, egy kicsit a rozéra is emlékeztet. Még veszek belőle. Bordeaux a borvárosa is.
Nem véletlen, hogy a vörösbor színét a magyar nyelvben a város neve fejezi ki. Na, találtam egy kellemes helyet, és az történt, hogy amíg próbáltam lefordítani a menüt a telefonommal, addig megkérdezett egy kedves hölgy, hogy van-e hely. Nyilván azt gondolta, hogy én vagyok a pincér, aki éppen a rendelésekkel foglalkozik. Hátszínt rendeltem bordóival, úgyhogy megmutatom, ha megérkezik. Aztán találtam egy egykori gótikus templomot, amely ma már mozi és kocsma. Bizonyára a filmkedvelők szentélye. Az az igazság, hogy mint minden itt a Földön, úgy ez a túra is véget ér. Egy nagyon érdekes épület előtt búcsúzom. Vajon kitalálja ki, hogy mielőtt állok? Ez a nagyon furcsa építmény mi lehet? Most elárulom, a fellebbviteli bíróság épülete. A belvárosból az 1-es busz visz ki a reptérre, a jegy ára mindössze 1 euró. Ilyen olcsón még nem jutottam el egyetlen repülőtérre sem. Hazafelé a francia Alpok és a Garda-tó fölött repültem. Bordeauxból nem csak szép emlékeket, hanem egy 2018-as Château La Clément vörösbort is hoztam magammal, úgyhogy ezzel kocintunk kedves barátaimmal. A kitűnő bort sajnos a legolcsóbb pohárba töltöttem, úgyhogy a borszakértőket kérem, hogy ne akadjanak ki. És ha már együtt voltak a barátok és a bor, akkor jöhetett egy bordal is. A férfi lelkedet egy hölgyre föltevít, s az üdvösségedet könnyelműn tépi szét. A dúg szemében hord mosolyt és átkozott könnyűt, s mi a szívedben vágyat old az égő sebedűt. Gondold meg és így áll, örökké a világ sem áll, eloszlik, mint a bor, és marad még volt a puszta lég, s marad még volt a puszta lég. Így áll, örökké a világ sem áll, eloszlik, mint a bor, és marad még volt a puszta lég, s marad még volt a puszta lég. S a bárat és a bor agyadban frigyre lép, s lassanként földerül az élet puszta kép. Gondolj merészet és nagyot, és tedd rá éltedet, nincs veszve bármi sors alatt, ki el nem süggedett. Gondold meg és így áll, örökké a világ sem áll, de amíg áll és amíg él, ront vagy javít, de nem megél, ront javít, de nem
így áll. A világ sem áll, de amíg áll és amíg ér, ront vagy a minden.